Itt vagyunk Párizsban, ahol Emmanuel Macron francia elnök éppen a háta mögötti épületben egyeztet EU-s és NATO tagországok vezérkari főnökeivel az orosz-ukrán háborúról, és arról, hogy hogyan lehetne garantálni Ukrajna biztonságát egy esetleges tűzszünet esetén. A találkozónak azonban, ami ezekben a percekben ért véget, volt egy nagy hiányzója. Az Egyesült Államok nem kapott meghívást. Les États-Unis d'Amérique, notre allié, ont changé leur position sur cette guerre. Eközben pedig megtartották a Párizsi Védelmi és Stratégiai Fórumot. Parce que ce n'est plus la guerre froide, c'est plus non plus la période des dividendes de la paix. Ahol európai védelmi miniszterek és katonai vezetők is megjelentek. Europe can be stronger than we sometimes think. We should not downplay our relevance in the current geopolitical reshuffle of power. Az elmúlt hetekben az Egyesült Államok új vezetésének lépései cselekvésre késztették Európát. In Washington, there is a new sheriff in town. President Trump will not allow anyone to turn Uncle Sam into Uncle Sucker. Don't tell us what we're going to feel. We're trying to solve a problem. Don't tell us what we're going to feel. I'm not telling you. Because you're in no position to dictate that. Alig 2 nappal a Trump-Zelenszky találkozó után Keir Starmer brit miniszterelnök Londonban összehívta azokat a döntéshozókat, akik készek és akarnak is tenni Ukrajnáért. We all have understood that after a long time of underinvestment, it is now of utmost importance to step up the defense investment for a prolonged period of time. Az új koalíciótól a résztvevők azt remélik, hogy az gyorsabban és egységesebben fog tudni reagálni, mint a nála lassabb és megosztottabb Európai Unió. Az új együttműködés élére pedig már Franciaország és az Egyesült Királyság is bejelentkezett. Közben Ursula von der Leyen, az Európai Bizottság elnöke 800 milliárd euróval erősítené meg az európai védelmi ipart, míg a francia védelmi miniszter 100 milliárd eurós célt említett, ami a jelenlegi francia éves keretnek a dupláját jelenteni. It's a discussion that was always very strong in NATO, but now it's a discussion that arrived also rightly so in the European Union because the European Union has to care for its own military posture. Közben Emmanuel Macron francia elnök múlt hét szerdán bejelentette, hogy a nagy bizonytalanság közepette, amikor a világunk a legnagyobb kihívásokkal néz szembe, beszédet intéz Franciaországhoz. Les États-Unis d'Amérique, notre allié, ont changé leur position sur cette guerre, soutiennent moins l'Ukraine et laissent planer le doute sur la suite. L'avenir de l'Europe n'a pas à être tranché à Washington ou à Moscou. Et oui, la menace revient à l'Est. Et l'innocence, en quelque sorte, des 30 dernières années depuis la chute du mur de Berlin est désormais révolue. Macron azt is bejelentette, hogy mivel az EU-ból egyedül Franciaországnak van atomfegyvere, ezért készen áll annak elrettentő erejét az uniós tagállamok biztonságának szolgálatába állítani. Mais répondant à l'appel historique du futur chancelier allemand, j'ai décidé d'ouvrir le débat stratégique sur la protection par notre dissuasion de nos alliés du continent européen. A beszéd időzítése sem volt véletlen. Az Európai Tanácsnak ugyanis ekkor kellett volna döntést hoznia arról az Ukrajnának szánt támogatási csomagról, ami az Európai Unió egységes válasza lehetett volna Donald Trump új politikájára. The last weeks were fundamentally changing the political landscape globally, and Europe has to answer this now, has to give proper reactions. A magyar miniszterelnök itt megtette, amivel korábban csak fenyegetőzött. Ugyan megszavazta az EU felfegyverzéséről szóló részt, az Ukrajna további támogatásáról szóló szövegtervezetet azonban megvétózta. A másik 26 uniós állam és kormányfőnek pedig külön nyilatkozatot kellett kiadnia. Elfogadtunk egy dokumentumot, illetve ők 26-an elfogadtak egy dokumentumot, amely a háború folytatásáról szól, arról szól, hogy Ukrajnát meg kell erősíteni azért, hogy még tovább tudjon harcolni, és Magyarország ezt természetesen nem támogatta, mert ez a mi béke melletti álláspontunkkal teljesen ellentétben állt. Arról, hogy Orbán vétója után mennyire látja egységesnek az uniót ebben a kérdésben, a holland védelmi minisztert a Párizsi Védelmi és Stratégiai Fórumon kérdeztük. How united do you see the European Union in this matter after last week's Hungarian veto? It's not been the first time that there were 26 countries being at the same page and Hungary being at another page. But still, it doesn't mean that we cannot move forward. A lot of support has been given to Ukraine already in many ways, while Hungary had a different position. Of course, now we talk about security guarantees. We do this with a group of like-minded countries, and that can maybe be more. That's probably more effective than through an EU, because you don't need to have unanimity when you work with a coalition of the willing or with a group of like-minded countries. But do you see Hungary as an ally or partner in this matter?
Hungary is an ally because Hungary is part of NATO, and quite often Hungary is also a partner. But you know, sometimes they have a different view, and then I think we need to have very clear-cut discussions and sometimes work around Hungary. Az eseményen emellett beszédet mondott a francia és a holland védelmi miniszter is. Mindjárt kezdődik a francia védelmi miniszternek a beszéde, ahol láthatóan hatalmas az érdeklődés. Et de réfléchir avec une priorité, je le redis ici, y compris devant la presse, qui est de réfléchir aussi à ce que doit être l'armée ukrainienne à l'avenir. Et donc repartir du principe que la première des garanties de sécurité reste l'armée ukrainienne, que nous refuserons toute forme de démilitarisation de l'Ukraine. At this very day, both we in the Netherlands and in France, we do not live in war, but we do not live in peace either. We are living in a gray zone between war and peace. Both our countries experience daily cyber attacks on our hospitals, on our universities, and on our police stations. We experience espionage and preparations of sabotage, with Russian ships mapping our wind parks and undersea internet cables. Russian trolls flood the internet with lies and disinformation. We may not be at war with Russia, but Russia is at war with us, a hybrid war. And we know that a hybrid car, at the end of the day, is a car. The same is true for a hybrid war. Eközben egyre többször lehet hallani azt a kifejezést, hogy békeosztalék. Elle est très compliquée à expliquer, y compris pour nos concitoyens, parce que ce n'est plus la guerre froide, c'est plus non plus la période des dividendes de la paix. Ez azt jelenti, hogy az elmúlt években a békéhez és az amerikai katonai védelemhez szokott európaiak már nem fordítottak annyit a védelmükre, és ezt a pénzt a saját jólétükre költötték inkább. Franciaországban most többször is elhangzott, ezt a békeosztalékot az új generáció már nem veheti fel, mert megváltozott a helyzet. Notre génération ne touchera plus les dividendes de la paix. Il ne tient qu'à nous que nos enfants récoltent demain les dividendes de nos engagements. Erre már Oroszország is reagált. There are still people who want to go back to the times of Napoleon, forgetting how it ended. A védelmi fejlesztések finanszírozásáról közben intenzív viták indultak az érintett országokban. Ennyi pénz nincs. Nemhogy Európában nincs, talán még Amerikában se lenne ennyi pénz. Tehát ez így nem fog menni. Ezt majd újra kell gondolni. Én biztos vagyok abban, hogy ma még úgy tűnik, hogy én vétóztam. Mi tagadás? Nem vagyunk részei mindannak, amit ők elfogadtak, de csak hetek kérdése, és vissza fognak jönni, és ki fog derülni, hogy ezekre a célokra nincsen pénz. Franciaországban például attól tartanak, hogy mindez a jóléti intézkedések rovására fog menni, míg a holland parlament a héten szavazta le, hogy részt vegyenek a von der Leyen-féle fegyverkezési programban. Az elmúlt hetekben tehát az új Trump adminisztráció felébresztette Európát. Hogy ebből valóban egy egységes együttműködés legyen, persze még rengeteg vitát le kell majd folytatnia az érintett országoknak. Az pedig erősen kérdéses, hogy Magyarország ebben a történetben hogyan akar részt venni.